Baba, apa és a kicsi. Ez a tacskó, és hát a gészlő. És Anna. Nevezik. Itt a szabályok, itt a vagyok a szabályok, pici. Csak annyi, hogy én nem vásároltam cuccokat, melyeket csináltam, nem tudom. De van olyan, amit csináltam, hát van olyan, amit nem. Például, mindjárt, megmutatom. Ezt, meg most nem. Meg ezt. Kész. Várjátok. Drágám, nincs valami kaja? Nem tudom, be kell vásárolni. Lerakom a kutyát. Én most pihenek. És hát tanulnom kell holnapi napra. A holnapi iskola. Jó. Szeretjük? Igen. Jó, én mentem tanulni. Bye bye. Na, akkor. Egyszerre 2 fizetett, hogy lehet? Annyit a telefonod helyezett a telefonod. Mi? De tényleg? Az én telefonom. Na. Tuk, ezt lerakom a játékot. Várj, ezt laptoppal is kell. Most megcsinálom a laptopos házit. Na, így. Igen. És Prime mobil előfizetéseidet Jettelful csomagba, és használd ki az akár 30%-os kedvezményt. Na, így. Oké, csináljuk. Egy perc múlva. De most nem tudjuk vásárolni. Oké. Én addig... nem tudom, mit csináljak. Oké. Igen. Én addig alszok. Most vagyok közben. Jó. Én meg bemennék vásárolni. Itt cukikával. Így. Menjünk. Ez egy borsodi. Az élet habos oldala. Bocsia. Felirat jött. Ez egy update. Itt egy, ez is egy update. Ez egy új város. Na. Megjöttem. Bocsánat, nem tudom. Az Aldiban a jó dolgok együtt járnak, hiszen itt az akciók nagyok, a összegek pedig kicsi. Kögyek. A Flying Power energiaitől 149 forint, az ecetes céhtől 399 forint, a Riszterel pedig... Nem tudom, de veszek elődjön. Na, nézzük. Jó veszek. Tejet is kell venni a kicsinek. Mindjárt. A hallatás nem szereti senki. Cinkusít. Nem egyfőt is, hát ha kell. Tojást is. Ezt megviszem. A tojást nem kell. Kell sajt. Minden zöldséget is veszünk. Jó, kész. Napot. Walker reméli, hogy a rajtaütés megadja a választ. Pitty. Köszönöm, Smith. Phil Hallen indult, hogy átadja a parancsot. Pitty. Ez egy nehéz eset lesz, ugye? Pitty. De jobb, ha itt most Walker várja. Pitty. Itt a parancs. Kösz, Phil. Ez eredmény. Tessék. Köszi.
Szállt. Nyugi! Ez gyerekjáték. Majd találkozunk. Jó, menjünk is. Egy perc múlva. Mi? Kezdem felvenni a telefont. Halló, Trivet? James? Szia, Kori! Jó, bics. Akkor le kell mondanunk az esküvőt. Elmondani az esküvő. Ide kell jönnöd, James. Most. Kori, hol az az ide? Holland birtok déli kapu. Nem hiszed el, hogy ezt nem tettem. Mit tettem? Nos, ha nem tudod, nagyobb bajban vagyunk, mint hittem. Remélem, hogy már van vagy. Kori, szeretnék segíteni, de most fejeztünk be egy rajtaütést, és eltarthat órákig a papírmunka. Semmi gond, Trivet. Elvégzem a papírmunkát. Hallottad? James, kérlek, még nem mondtam le esküvőt, és nem kezdeném el. Köszönöm. Tudom, mivel te felelsz azért, hogy rendben legyen az esküvő. Gondolom, Jó, megyek. Na jó, akkor jobb, ha így elszem. Lássuk, mi a Pakoljunk be. Köszönöm szívesen. Gori, mi az ördög izgatott fel? Jól van. Kész. Most mondd el nekem ismét, hogy hol Jó, akarod kész állítani a vagyok. zenészeket. Odani! Nos, Mit csinálj? akkor csukd be a szemed, és képzeld el az eseményt. Igen, lefekszek pihenni. Mit látsz? Számítom. És pihenek. Kicsim, te eddig csináld a házit, én pihenek. Oké? Akkor kérlek, Jó. vedd át a programot. Na, nézzük. Na, játszunk. Azt akarod Kész a mondani, hely. hogyha Van, jó. átteszem a zenekart, Odani, Nyilatkozó. táncparkra meg oda, a fák helyben maradjon. Igaz? A nap nyugaton nyugszik, Csináljak. és az esküvő jó lesz. Kérlek. Rendben. Csinálok vele. Ó, ez ízki. Mr. Mims? Trivet Ranger? Hogy haladnak? Csodásan, Mr. Hall. Csodás. Jó. Fincsi hal. Biztos jó lesz, nyelvülni fog. Lebrekjük el sütőben. Meg még kérlek egy kis ilyent. Legyél boldog, a rajtaütés remek volt. De még mindig nem tudjuk kivezetni az akciót. És nem csak ez, hanem fél. Mi van főle? Tegnap este hazafelé megkért, hogy most már hagyjam ott az őrsöt. Te hagyd ott a rendőrséget? Úgy érzi, túl veszélyes. És mint a leendő gyerekei anyjának, szerinte át kell gondolnom a jövőmet. És mit válaszoltál? Azt mondtam, nem. Rendőr voltam, amikor megszeretett, és akkor is, mikor feleségül kért. Igaz, ez veszélyes. De miért állna a házasság útjába? Nos, ideálisan nem kéne, de biztos, hogy néha igen. Volkeron, ezért nem keltetek egybe? Erre nagyon nehéz a válasz. Ez a kiindulási pont. A tánc valószínűleg a teniszpályán lesz. Ezért gyűlünk mi ide. Hány ember lesz? Legalább 200. Beleértve jó néhány Texas Ranger. Ez amúgy a partegy. Halál. Lesz több is. És hogyan jutunk ki, ha vége? A robbanások, füstgránát. Na, de este lesz vége. Végezzük Mindegy, és folytassuk. Mire urrá lesznek a sikoltozáson, már rég eltűntünk. Na, Ez a terv. kész. Ezek az elsődleges célpontok. A vőlegény, Phil Holland, a Kim Jó, Rivers, ne. Carla, Mr. Aztán- Stone, szerint neked kell elintézned őt. Na, A vége. partnere Ron Howard, Megyen a parket. és a Bye-bye. helyettes állami